Nem volt jóképű, de amikor főzni kezdett, azonnal nedves lettem. Volt egyszer egy srác, akivel randiztam, aki ugyan nem volt a megszokott értelemben vett jóképű, de volt egy olyan készsége, ami nagyon vonzóvá tette. Nagyon jól főzött. Az első randevunk alkalmával meghívott vacsorára. Egy kicsit vonakodtam, de amikor megérkeztem, teljesen lenyűgözött. Csodálatosan megterített asztallal várt, gyertyákkal és virágokkal, és az étel illata fenomenális volt. 3 fogásos vacsorával készült. Először egy finom salátával, aztán tökéletesre sült székkel és sült zöldségekkel, végül desszertként egy házi készítésű csokoládé musszusszal. Nem csak az étel nyűgözött le, hanem az az erőfeszítés is, amit a különleges este megteremtésébe fektetett. Elmesélte, hogy nagyon szeret főzni, és mindezt a nagymamájától tanulta. Szereti boldoggá tenni az embereket az ételével, és ez látszott is rajta. Néhány évig jártunk, és valahányszor főzött nekem, egyre jobban beleszeretem. Nem csak az étel volt az, ami megfogott, hanem az is, ahogyan különlegesnek és fontosnak érzett velem. A főzés egy alulértékelt készség, de egy férfit nagyon vonzóvá tehet. Nem csak az ételről van szó, hanem a belefektetett gondoskodásról és figyelemről is.